Az asztrológia igazából egy több ezer éves megfigyeléseken alapuló keretrendszer, melyet az emberiség a természetben való váltakozásoknak a leírására és azokban az ismétlődéseknek a felismerésére találták ki. Talán ez így a legegyszerűbben megfogalmazható módszertan. A személyre szóló képletfejtések nem olyan régóta váltak úgymond divattá, bár hozzáteszem, hogy a nagy uralkodóinknak mindig voltak saját asztrológusai, akik segítettek előrejelezni bizonyos időszakokat, kitalálni, hogy mikor lenne érdemes mondjuk egy új hadjáratot indítani, vagy a fontosabb döntéseket, melyet a népnek az érdekében hoztak meg, mikorra lehetne leginkább datálni. A hagyományosabb típusú asztrológiai gondolkodásmód elsősorban a bolygóknak a vizsgálatával foglalkozik. A karmaasztrológia keretrendszerében viszont már újabb típusú égitesteket is beemel a vizsgálat tárgya közé, leginkább aszteroidákat, Kentó típusú égitesteket és TNO-kat. Az aszteroidák képviselik elsősorban a személyes karmikus szintet. Tehát, hogy egyszerűen fogalmazzak, az, ha engem érdekel, az, hogy adott esetben mondjuk miért van félelme mondjuk a víztől, milyen olyan adott esetben előző életekből hozott traumák okozzák azt a problémámat, akkor az aszteroidákat szoktuk elsősorban segítségül hívni. Ez a személyes szint. Mit jelent az, hogy karma? Neked, vagy hogyan definiálnád a te értelmezésedben? Az én hitrendszeremben a karma egyfajta ismétlődés, ami nem feltétlenül csak rossz. Az emberek többsége azt gondolja, hogy a karma az egy rossz dolog, miközben van pozitív karma is, hogy ilyen egyszerűen fogalmazzak. Köszönöm, mint egy ilyen beragadt energia, egy hurok, amit folyamatosan forgunk, pörgünk. Igen, egy hurok, ami folyamatosan ismétlődik életeken keresztül. Körbe-körbe, amíg ki nem lépünk a körből. Pontosan. Bár alapvetően azt gondolom, hogy nincsen kilépés ebből a körből, mert a lélek szeret lejönni, mindig játszani. Már úgy értem, hogy a karma körből, abban az egy hurok, mindig ugyanazt járjuk, úgyhogy találkozok valakivel, aki mindig ugyanazt csinálja, ugyanazt reagálom, és akkor utána valahogy másképp reagálok, megoldom máshogy a helyzetet, más lesz a kimenetel, új kört indítok, vagy egy spirált. Igen, lehet így is gondolkodni, igen. Azzal egyetértek teljesen. Szóval alapvetően a hagyományos gondolkodásmód és adott esetben a transzcendentális karmaasztrológia között az, hogy jóval több a vizsgált égitesteknek a száma, és jóval nagyobb információhalmazzal vagyunk képesek dolgozni, mint egy hagyományos gondolkodásmód szerint. Hozzáteszem, ott is zseniális asztrológusok és zseniális jó képességekkel rendelkező szakemberek vannak, viszont hogyha kifejezett kérdéseink vannak, mert felismertünk egy ismétlődő mintázatot az életünk folyamán, akkor ezt karmaasztrológia segítségével tökéletesen fel lehet tárni. És akkor említetted az aszteroidákat, gondolom, akkor nem csak a megadott csillagképeket vizsgálod, hanem miket? Leginkább nem is csillagképeket vizsgálok. Egy képletfejtésnél én is vizsgálom a bolygóinkat, ugyanúgy a napot és a holdat, és a holdcsomópontokat. Ezt a hagyományos asztrológia is abszolút alkalmazza és működik, és nagyon szépen lehet személyiséget elemezni általa. Viszont én ezen felül a két aszteroida égőben található aszteroidákat, meg Kentaur típusú égitesteket és TNO-kat is beemelem úgymond a vizsgálat tárgyába. Ha ezek az úgynevezett kisebb égitestek a jelentőség teljes helyet foglalnak el valakinek a képletében, az teljes mértékben elszínezi azt az alapfelállást, amit mondjuk egy hagyományos asztrológiai módszer szerint állítanánk egy személyről. Tehát leginkább én ezeket vizsgálom, ezeket keresgetem ki a képletfejtés során. Ennek egy része könnyedén tanulható, az embernek rá is áll a szeme egy idő után, de azért hívjuk transzcendentális karmaasztrológiának, mert úgymond sokkal több és mélyebb jelentéstartalommal bírnak bizonyos égitestek, amik segítenek nekünk abban, hogy minden inkább ráhangolódjunk arra a személyre, aki kérdez. Tehát akkor hogy lehet az, hogy mindenkinek ennyire személyre szabott hogy kell ezt elképzelni? Milyen összefüggés van, vagy hogy lehet ezt
összeállítani, hogy bejön XY egy dátummal, és pont akkor úgy állnak a csillagok, ez mit jelent, ez hogy kell ezt elképzelni, milyen összefüggés lehet? Én azt vallom, hogy a születésnek a pillanata, ez egy energiamintázat, egy ajándékkosár, amiből nagyon szépen lehet szemezgetni. És a szabad akaratnak a mértéke és függvénye szerint van lehetőség arra, hogy döntsünk azzal kapcsolatosan, hogy milyen irányba fogjuk igazából vezetni az életünket. De hát ahányan vagyunk a világon, annyiféle sorssal rendelkezünk, és életúttal, tehát pontosan ezt lehet nagyon szépen modellezni, mondjuk egy születési képletnek a fejtése során. Vannak állások, amik nagyon exaktak és egyértelműek, amik fel fogják ruházni úgymond a született bizonyos tulajdonságokkal, képességekkel, lehetőségekkel egyaránt, viszont úgynevezett analógiás gondolkodásmódban gondolkodik az asztrológiának mindegyik irányzata. Tehát egy témakört meg lehet élni különböző mélységekben és magasságokban. Ugyanazt jelenti, csak nem mindegy, hogy mennyire tisztán működtetjük azt a mintázatot, amivel érkeztünk. Tehát akkor azt úgy kell elképzelni, hogy aki amilyen minőséget képvisel, az univerzum is azt képviselte akkor abban a pillanatban, amikor megszületett minden csillag, minden bolygó. Igen. Vagy maga, aki megszületett, annak egy olyan mintázata van, vagy minősége, amit az univerzumban lévő összes elem, bolygó, aszteroida, csillag, galaxis, ez egy ilyen irányba befolyásolta, hogy ő egy ilyen lett, vagy aki lett. Igen, ez is egy gondolkodásmód, egyfajta hozzáállás. Én ennél kicsit direktebben szoktam fogalmazni. Nem az univerzum tett minket olyanná, amilyenek, hanem a léleknek a döntése az, hogy ő hogy és miként szeretné megtapasztalni önmagát. És talán erre a legjobb példa mondjuk egy ikerpárnak a születési képlete. Hála a Jóistennek elég sok ikerpárhoz volt már közöm, és engedték meg, hogy megnézhessem a képletüket. Nyilván mindannyian különböző életutakat, sorsokat járnak be ugyanúgy. Az egyik legkedvencebb példám erre az, hogy nagyon erős mérleg érdekeltsége van ugye az ikerpárnak, hiszen pár perc különbséggel érkeztek, és mind a kettőknek mérleg aszcendensük van. És a mérleg energia mintázat, tehát mind a ketten tökéletesen jól működtetik, csak teljesen más, mondjuk úgy szinten. Az ikerpárnak az egyik fele abszolút mérleg módon kapcsolatépítő, nagyon-nagyon jó kommunikációs képességgel rendelkezik, nagyon szeret kapcsolódni rengeteg emberrel a munkája folyamán, és ezt aktívan használja. Az ikerpárnak a másik fele pedig a mérlegnek az esztétikumhoz való vonzódását éli leginkább, ő pedig tetováló művészként él. Tehát az, hogy érkeztem mondjuk egy erősebb mintázattal, ebben az esetben mondjuk a mérleggel, az nem azt jelenti, hogy akkor mindenki csak és kizárólag egy típusú életutat fog bejárni, hanem ezt hívjuk analógiának, hogy ugyanazt jelenti, sok minden jellemző arra a mintázatra, csak valaki inkább ezt az oldalát éli, valaki meg inkább azt az oldalát, és ez egy hatalmas nagy halmaz lehetőségeknek a tárháza, tehát erre szoktam leginkább felhívni a figyelmet, hogy mi az, ami még adott esetben nagyon passzol is illik annak az egyénnek a személyiségéhez. De említetted, hogy a királyoknak is, meg a nagyobb uralkodóknak is volt külön asztrológusa, személyi asztrológusa. Hogy gyakorlatilag ez nem egy jóslás, mert ez nem jóslás, hanem lehetőségeknek az iránya, vagy igen, tárháza. Tehát ha előrejelzésben gondolkodunk, meg úgy eleve akár születés pillanatában is, tehát az időnek a minőségét vizsgáljuk, hogy az aktuális pillanat az mire a legalkalmasabb. Ha ezt a gondolatmenetet folytatjuk tovább, akkor van lehetőség arra, hogy mondjuk később bekövetkező időpontoknál mire alkalmas éppen az aktuális pillanat, talán így tudnám elmondani. Tehát, hogy amikor mondjuk egy hadjáratot próbáltak előrejelezni, hogy mikor lenne a legoptimálisabb elindítani ahhoz, hogy mondjuk siker következzen be, és megnyerjék mondjuk adott esetben a csatát, akkor nyilván erre kereste ki asztrológus, hogy melyik pillanat lesz a legjobb ahhoz, hogy elindítsanak mondjuk egy hadjáratot. Tehát ez nem jóslás, hanem inkább azt szoktam én is mondani, hogy
tendenciák és lehetőségeknek a kikeresgetése. Mert attól függetlenül bárki dönthet bárhogy. Pontosan a szabad akarat az ugyanúgy játszik. Előrejelzéseket készíteni talán az egyik legkomplexebb technika, mert ott nagyon figyelni kell különböző módszertanokat, össze kell ezeket együtt fésülni, és ugyanúgy hozzá kell vetni az alapszületési mintázatot is, hogy egyébként miért is jött valaki igazából ebben az inkarnációban. Tehát mik azok a célok és elképzelések, amik mindenféleképpen szeretne a lélek megtapasztalni, megvalósítani, és ahhoz, hogy ezek megvalósulhassanak, mikor mit érdemes elkezdeni, mikor mire érdemes a fókuszt helyezni, energiát fektetni bele, stb. Tehát, hogy nagyon komplex dolog az előrejelzés, ezért is szoktam mondani, hogy nem jósolunk, nincs ilyen. Van ilyen technika, de azt nem én szoktam adni az ügyfeleknek. Jó, tehát van ez a képlet, ez nyilván ez sok mindent megmutat, ahol vannak különböző tengelyek, meg engem nagyon érdekelnek ezek a házak, hogy mit jelentenek a házak, hol ezek fizikai dolgok, vagy csak egy ilyen spektrum valamilyen ábrán. Okay. A születési radixábra, amiben minden asztrológus dolgozik, szintekből épül fel. Talán így a legegyszerűbb elmagyarázni. Egy kör alakú ábrát fogunk látni, bárki rá tud keresni az interneten, rengeteg ilyen kalkulátor van, ami ingyenesen is elérhető. Ha tudjuk az órapercet, hogy mikor érkeztünk, akkor mindenféleképpen egy kör alakú ábrát fogunk látni, ami fel van osztva ilyen kis cikkelyekre, amik sokszor nem is egyformák, nincs benne logika, hogy mit miért. Ezeket a cikkelyeket hívjuk asztrológiai házaknak. Ezek életterületeket jelentenek. És furcsán gondolkodik az asztrológia, bár amikor ezt elkezdjük tanulni, egy idő után teljesen logikussá válik, mert minden összefüggésben van mindennel, szóval nem véletlenül helyezték ezt így, meg ábrázolják ezt így számunkra. Ebből a 12 darab életterületben mindenkinek igazából 4 sarokpontja van a képletének. Tehát 4 olyan sarok életterület van, hogyha az normálisan működik az életünkben, akkor már igazából helyünkön tudjuk magunkat érezni. Minden más, az csak kiegészítő kis történetszál tud lenni az életünkben. És ez a 4 sarok életterület, tehát összekötő vonalakat hívjuk fő tengelyeknek. A legtöbb akár interneten is elérhető oldalon ezt 2 vastagabb vonallal szokták jelezni. Most ez a 2 vastagabb vonal, sincs benne laikus számára logika, hogy hogyan osztja el 4 részre magát ezt a kör alakú ábrát, mert van egy elég szép dőlésszög általában, ahogy a 2 fő tengely úgymond szöget vet egymásra. Ez is egy vizsgált témakör, már kapásból a karmaasztrológiában, mert ez a szabad akaratról szól, hogy mennyire könnyedén tudjuk a 4 fő életterületet együttműködtetni, fenntartani, mekkora energiabefektetés adott esetben helytállni a hétköznapokban. De hát nyilván az egyéni fejtés során erről ki szoktam térni, erről abszolút aktívan szoktunk beszélni. Viszont ez a 4 fő életterület talán a legfontosabb mindenkinél. Én, amikor képletet fejtek, akkor először az aszcendens szoktam vizsgálni, mert talán az az egyik legfontosabb pontja a képletnek. Az emberek többsége azt szokta magáról tudni, hogy melyik hónapban érkezett, azt szoktuk tudni magunkról mondani, hogy ilyen és ilyen csillagjegyen van, én ez vagyok. Az a napnak az energiája, a nap abban a hónapban, abban a csillagjegyben vonult végig. Ezt mindenki szokta tudni. Nem is találkoztam még emberrel, aki ne tudná magáról. A napnak az energiája szól az ego fejlődésnek az útjáról, arról a szemüvegről, amin keresztül vizsgáljuk a mindennapokat, amit egész életen át folyamatosan fejlesztjük. Az utolsó levegővételünkig is ez fejlődni fog jó esetben. Azt nem szoktuk tudni jól csinálni, azért jöttünk, hogy azt tanuljuk, tehát ott azért elég sokszor szoktunk negatívabban működni, elég sok negatív tulajdonsággal szoktunk általuk rendelkezni. Tényleg általánosítok, már mindenki máshol tart a saját fejlődési útvonalon. Viszont az aszcendensnek a jegye és jellege, az a mintázat, az már sok-sok inkarnáción keresztül már egy megtanult mintázat. Hogyha elolvassuk az aszcendensünkre jellemző tulajdonságokat, adott esetben a nőklapjában, akkor már jóval kevesebb negatív tulajdonságot fogunk tudni általuk felismerni önmagunkból,
mint hogyha a napjegyet vizsgálnánk. Tehát ezért én az aszcendenst nagyon fontosnak tartom. A másik nagyon fontos jelölő egy képletfejtésnél a hold, mert a hold és annak a mintázata, jegye írja le a léleknek a minőségét, ami szintén egy múltjelölő, talán azt tudjuk legjobban működtetni. Tehát ha nagyon-nagyon szűkösen szeretnék fejteni egy képletet, akkor mindenféleképpen meg kell nézni azt, hogy a hold a születés pillanatában melyik csillagjegyben járt, annak adott esetben milyen fázisa volt, mi az aszcendens, mi a napjegy, és emellé még meg szoktuk nézni a leszálló hold csomópontot is. Ezen kívül minden más csak pluszban elszínezi a hétköznapokban, bizonyos helyzetekben, más-más működési mintázatokat veszek elő. Másképp fogok működni a munkahelyemen, másképp fogok működni otthon, a párkapcsolatomban, szüleimmel szemben, más vagyok különböző fejlődési ciklusaimban, fiatalként, felnőttként, és ahogy öregszünk, egyre inkább egy másik archetípus szoktunk elővenni. Szóval a képletfejtés sokkal bonyolultabb annál, mint hogy mi a napjegyem. Sokkal fontosabb a holdjegy, mint a napjegy. Igen. Jó, tehát beszéltél az aszcendensről, hogy egyrészt mit jelent az, hogy aszcendens, és hogyan kell ezt elképzelni, hogy milyen hasznunk van ebből, hogy ezt tudjuk, hogy mi az aszcendensünk, mit kell vele kezdenünk, hogyan kell figyelnünk, vagy hogyan kell magunkban keresni ennek a jeleit, vagy a tulajdonságait. Oké. Az aszcendens igazából egy térben elhelyezkedő pont. Ez a legegyszerűbb, ha ezt mondom, ez egy pont, ami egy olyan energiamintázat, amit már sok-sok inkarnáción keresztül megdolgoztunk, jóval kevesebb negatív tulajdonságot hordozunk ezáltal, annak a jegyre jellemző mintázatból. Maga az aszcendens felel elsősorban a fizikai megjelenésért, magáért a testért, azért a maszkért, amit felvettünk erre a körjátékra. Nagyon sokszor fejthető innen is, többek között innen is, akár fizikai betegségekkel kapcsolatos jelölőkre, viszont talán úgy tudnám elmagyarázni, mint hogyha lenne egy ilyen kis hátizsákunk, amiben be van pakolva egy csomó tulajdonság, képességhalmaz, és mondjuk az ízlésnek a kérdésköre is származhat innen, illetve nagyon-nagyon sok mindent jelentett maga az aszcendens is, de legegyszerűbben fogalmazva, ugye maga a képletábrában az aszcendens feleltethető meg az énnek a pontjáért, tehát ez a kiindulási origónk, ahonnan úgymond ezt felhasználva fejlődünk tovább. Nem azért jöttünk, hogy ezt a mintázatot nagyon felülírjuk, vagy ezt kéne kifejezetten fejleszteni. Elég komoly ön és én munka kell ahhoz, hogy ennek a még megmaradt negatív tulajdonságait úgymond kigyomláljuk magunkban, nyilván nem lehetetlen, hanem inkább úgy szoktam tényleg magyarázni, mint egy kiindulási pont. Tehát, hogyha valaki mondjuk megszületik X csillagjeggyel, Y aszcendenssel, akkor van egy Y hátizsákja, amit már, ahogy te fogalmaztam, már megélt. Így van. Tulajdonságokat. Tehát hiába vagyok én, nem tudom, X csillagjegyű, napjegyű akkor, de mégis az aszcendens Y lesz az, ami az alapom, amiből kiindítom az X-et. Pontosan. Értem. Pontosan. Annyival szoktam bonyolítani, amikor hozzám érkezik valaki fejtésre, vagy bármilyen fronton nekem erről beszélnem kell, amikor egy gyermek megszületik, akkor először a holdjegy kezd el működni. A holdjegyet szoktuk megfeleltetni a léleknek a minőségéhez. Aztán a léleknek a tükre, hogyha az ember jártasabb már egy picit az asztrológiában, akkor abszolút belenézve a másiknak a tekintetébe lehet következtetéseket levonni azzal kapcsolatosan, legalább, hogy milyen elemű mondjuk az a holdjegy, mert 4 elemmel dolgozik a nyugati asztrológia, tehát elemeket már egy kezdő asztrológus is fel fog ismerni a másiknak a tekintetében, és az, ami tényleg nagyon-nagyon ösztönösen működik. Amikor egy gyermek már elkezd kúszni, mászni, csúszni, már elkezdte felismerni, meg belakni a kis testét, akkor kapcsol be az aszcendensnek a jellege, akkor már színeződik el a kép, és amikor már a gyermeknek van én tudata, tehát megszűnik az, hogy Lacika vagy Lilike, amikor már van az ego fejlődés úgymond elindult, akkor kapcsolt be hozzá a napjegy. És az összes többi égi test, azok különböző archetípusok, melyek szerepkörök, melyek bizonyos helyzetekben veszünk elő.
Ezek tulajdonképpen a személyiségjelölők, és az aszcendens az egyik ilyen személyiségjelölőnk. Viszont van még 3 pontunk a képletben. A képletnek a legmélyebb pontja, ami szintén egy pont, ezt IC-vel szoktuk jelezni. Ez felel egy jó nagy csokornyelőző életért. Ez így a legegyszerűbb. Maga az inkarnációnak a gyökerét jelképezi, felel sokszor a születésért, a származásért, a felmenőkért, azért a született családért, ahova érkeztünk, transzgenerációs mintákat is ide lehet befeleltetni, főleg ha valaki mondjuk családállítással is foglalkozik és érdeklődik ezen keresztül. Én úgy érzékelem, minthogyha onnan, ebből a pontból ilyen derengésszerűen jönnének elő képességek, emlékfoszlányok, főleg ha valaki már elindult ezen az úton. Az egyik legfőbb karmikus pont az IC, legfőbb karmikus ház, és ha belegondolunk mondjuk a transzgenerációs mintázatokban, hogy a felmenők milyen olyan nehézségekkel küzdöttek meg generációkon keresztül, akkor nem csoda, hogy elég nehezített pálya szokott ez lenni. Ez az IC még sok minden más dolgot is jelez, megjelenthet magát azt, hogy hogyan állunk mondjuk a nemzetiségünkhöz, az otthonunkhoz, milyen hátteret szeretnénk, milyen az ideálisan elképzelt bázisunk. Nagyon sok minden jelent, nagyon sok mindent az asztrológiában. Tehát akkor az is, hova érkezünk, tehát ahol élünk, ahol vagyunk, meg a célok is, amiket elképzelünk magunknak. Igen. Tehát, hogyha azt is szoktuk mondani, hogyha mondjuk a született családban a gyermekkori tapasztalatok nem voltak éppenséggel rózsásak, akkor az a mintázat ott van benne, hogy mi az, amit mi viszont szeretnénk megvalósítani a saját családalapításunk során. Említetted az előző életek tapasztalatait, és akkor családi mintázatokat, hogy van egy adag, amit akkor nevezünk előző életbeli tapasztalatoknak, amik hatással vannak ránk a mostani pillanatban. Igen. És van egy adag, amit a családi mintázat ad, ahova éppen megszülettünk, ahol éppen vagyunk. Tehát akkor ez egy ilyen kétfajta csokor. Ami igazából egy. Ez a kétfajta csokor az egy. Én azt vallom, hogy sok-sok inkarnáció folyamán megtapasztalt halmazból szemezgetünk a következő inkarnációra egy jó nagy adagnyi témát, amit szeretnénk most már megfejlődni, megugrani, átírni, felülírni, bárhogy is fogalmazunk, amihez keresünk egy transzgenerációs mintázatot, hogy ott ezek a dolgok restimulálódni tudjanak. Tehát én azt gondolom, hogy minden összefügg mindennel, tehát nincs olyan, hogy bárki elszenvedne bármit, hanem igazából vállalások vannak. Azért élek meg bizonyos nehézségeket, mert én ott akarok lenni, és én azt meg akarom tapasztalni, és amikor azt a tapasztalatot kvázi meguntuk, akkor lépünk tovább egy következő stációponthoz. Ezt nagyon nehéz elfogadni néha olyan helyzetekben, amikor egy olyan tapasztalatok vannak, amit az ember lehet, hogy a mostani eszével vagy tudatával így nagy évben elkerülne. De akkor valahol mindennek van egyfajta tudatos választása, vagy a kimenettel az csak egy változó. Tehát van egy minősége a történésnek, amit választasz, hogy ez megtörténjen, azt meg akarod tapasztalni, de maga a hogyanja, az változó intenzitású lehet például. Igen. Pár szemüvegek vannak. Minden viszonyításnak a kérdése, és minden a megélésnek a kérdése, hogy kinek hol van elakadása. Mert az egyik egyénnek problémát jelent egy bizonyos problémahalmaz, de a másiknak ugyanaz a szituáció nem okoz problémát. Tehát ahányan vagyunk, annyiféleképpen vagyunk összerakva. Az, hogy a traumáknak a mértéke, az mennyire intenzív, is sok mindentől függ szerintem, és leginkább attól függ, hogy mi az, amit valójában végig szeretne csinálni az a lélek, aki kérdez. Tehát
A különböző terápiák folyamán, melyeken magam is részt vettem, vagy adott esetben csoportos foglalkozások keretén keresztül, az ember óhatatlanul hall olyan történeteket, ami hátborzongató, vagy ami nagyon-nagyon mélyen érinti. Viszont amikor távolabbra tudunk rátekinteni az egyénre, és arra a halmazra, amivel ő érkezett, azokra a célokra, ami miatt ő neki bizonyos tapasztalásokat magáévá kell tennie, akkor már eltörpülhet adott esetben az a fájdalom. Nagyon komplex és összetett kérdések ezek szerintem, és nincs jó meg rossz se, csak tapasztalás. Említetted, hogy 4 főpontja van a képletnek. Beszéltünk az első 2-ről. Igen. Mi a harmadik? A harmadik fő képletpont az a descendensnek a pontja. Ez szól elsősorban a párkapcsolati elvárásoknak a mintázatáról. Nem szép kifejezés az, hogy elvárás, viszont mivel az aszcendenssel pontosan átellenes pont a képletben, tökéletesen mutatja azt az ellenpólust, ami mindenki, aki nem én vagyok. És hogyha ezt mondjuk adott esetben párkapcsolatban gondolkodunk, akkor mi az a mintázat, ami teljes mértékben az átellenes oldalon van, ami tökéletesen meg tudja mutatni azt a tükröt, hogy milyen is vagyok én valójában, illetve mi az a dolog, ami belőlem hiányzik, viszont a másik magban benne van. Ezáltal tudunk úgymond 2 egész egy sokkal nagyobb valamit megtapasztalni. Tehát a descendens azt mutatja meg, ami valójában én is vagyok, csak nem fogadom el, vagy nem élem meg. Adott esetben igen. Sőt, nagyon sokszor ez így is van addig, amíg az emberek nem indulnak el azon ismeretnek az útján. Egyre jobban kezdik kirajzolódni, hogy ha túlépünk azon, hogy mi a csillagjegyünk, vagy a napjegyünk, és akkor van egy holdjegy, de igazából nincsen semmi, mert az összes hozzánk tartozik valamilyen szinten. Pontosan. Csak valahogy így működik, valahogy úgy. Oké. Tehát akkor a descendens akár egy ideális társnak az aszcendense? Igen, végül is lehet így is gondolkodni. Tehát a descendens mutatja azt, hogy mi az, amit én valójában elvárok. Mi lenne számomra a legideálisabb egy párkapcsolatban. Mi az, ami számomra mondjuk úgy biztonságot tud nyújtani. Mit szeretnék én megtapasztalni egy párkapcsolatban. Milyen mintázatot, energiát kell képviselni annak a másiknak, hogy én úgy érezzem, hogy ki tudjuk egészíteni egymást, és tudjuk egymást segíteni tovább az úton, ha ez így érthető. Abszolút. Ami nem azt jelenti, hogy a párunknak a napjegye, vagy bármilyen aspektusa pontosan ez lesz, viszont amikor mi rátekintünk arra az emberre, ezt látjuk, ezt érezzük, erre van szükségünk ahhoz, hogy ez egy hosszú távon fenntartható párkapcsolattá tudjon avanzsálódni. Tehát igen, akkor pont ezt akartam mondani, hogy nem elég letölteni egy alkalmazást, ami megmondja, hogy a szűz csillagjegyedre még lesz az a, nem tudom, bika, oroszlánba. Igen. Hát ez nagyon-nagyon kevés, ezért nem szoktam szeretni azt. Bár figyelemfelhívásnak feltétlenül szükséges és jó dolog az, hogyha a kollégák beszélnek arról, hogy melyik jegy passzol melyik jegyhez, sokkal-sokkal komplexebb egy személyiség annál, mint hogy nem tudom, 12 darab kasztra osszuk az emberiséget. Tehát akkor valaki ez alapján akar magának párt keresni, hogy csak egy nem tudom milyen csillagjegyű párt kutat a világban, akkor az valószínűleg nem fog soha beteljesülni, vagy nem fogja megtalálni benne. Valószínű. Úgyhogy hagyatkozzunk az ösztönökre, az érzésekre. Igen. Nagyon szerettem a párkapcsolati összevetéseket, az úgynevezett szinasztriákat, amikor 2 egyénnek vetítjük egymásra a képletét, hogy hogyan jöhetnek ki egymással, mi az a mintázat, amit adott esetben együtt fognak megvalósítani, mik a közös feladatok, célok, elképzelések, milyen előző életekből hozott történetszálaik vannak, milyen relációban voltak már egymással, ez egy nagyon izgalmas munka, folyamat számomra, és akkor általában megfigyelhető az, hogy azért a descendens jegye azért az benne szokott bőven lenni, aktívan szokta tudni az a másik egyén alkalmazni azt a mintázatot. Tehát az összevetésnél egyébként kijön az, hogy valójában mennyire kompatibilisek egymáshoz. Ez általában a másiknak
az aszcendens sem mutatja, vagy a holdjegye, vagy még pontja? Hát ezek közül valamelyik. Tehát valamelyik főjelölő általában az szokott lenni, mint a deszcendens jegye. De ez a hozott, már nem a jelenleg tanult? Van, amikor jelenleg tanulja, és azért. És ezért is bonyolult ez az egész asztrológiai rendszer, mert teljesen másképp fejtünk egy női képletet, és másképp fejtünk egy férfi képletet is. Más-más archetípusok fognak aktívabban dolgozni egy nőnél, és más archetípusok fognak dolgozni aktívan egy férfinál. És az egymásnak a női meg a férfi jelölői az, ami bevonza a másikat, szóval ez sokkal komplexebb dolog azt megnézni, hogy két ember mennyire alkalmas a hosszú távú együttműködésre, mint az, hogy kinek mi a napjegye. Hogyha KH-tól indíthatok, tehát a hagyományos gondolkodásmód a női szerepköröket ketté vágta. A nőt magát ketté vágta Vénuszá és Holddá. A Vénusz, mint archetípus, a szépség, a harmóniateremtés, a pénzteremtés, maga a női csábításnak, a fiatal női csábító énnek az archetípusa. A Hold meg pedig az anyaságot képviseli, ha archetípusban van, az anyát képviseli. Több ezer évig ezen felül olyan túl sok feladatköre a nőknek alapvetően nem is volt, de nincs is erről van szó igazából. Ahogy elkezdtek újabb típusú égitesteket felfedezni, úgy leginkább, főleg az elején istennőkről kezdték az újabb típusú égitesteket elnevezni, úgyhogy megnyílt a lehetősége már újabb típusú szerepköröknek a megélésének. És ez egyébként az ipari forradalommal nagyjából egy időben kezdhető datálódni, úgyhogy így kell ezt elképzelni, megjelentek újabb szerepkörök mind a világunkban, mind azáltal, hogy felfedezték és elnevezték őket, elérhetővé vált a kollektív tudattalan számára. Van már Pallas Athénénk, aki a fiatal, erős, független női archetípus. Ma már leginkább muszáj lenne megélni minden nőnek ezt a tapasztalatot, hogy mindentől és mindenkitől függetlenül is képes önmagát fenntartani, és meg tudja élni azt a belső női erőt, amire nem igazán volt lehetőség az utolsó pár ezer évben, mert mindig egyfajta tulajdoni jogviszonyban kellett a nőnek a férfival relációban lenni. Van már külön archetípusunk arra, hogy hogyan működünk hosszabb párkapcsolatokban, nem feltétlenül mondom ki azt, hogy feleség, bár ugye ma már nem muszáj hozzámenni senkihez feleségül, de hogy hogyan működök én együtt másokkal hosszabb távon, vagy milyen vagyok én egy adott esetben egy élettársi viszonyban már, arra is, abban is másképp szoktunk elkezdeni működni, ahogy csak gondoljunk abba bele, hogy hogyan változik egy párkapcsolat szinte hétről hétre, hónapról hónapra, ahogy mélyül el két embernek a dinamikája. Van külön archetípusunk arra is már, hogy milyen az, amikor valaki már meg is találta a valódi hivatását nőként, tehát már tudja, hogy van valami sokkal önazonosabb hivatás tudata, amiben teljesen ki tud teljesedni. Viszont ez már nem a Pallas Athéné, hogy ő függetlenül szingliként akarja leélni az életét, hanem mindeközben fent tud tartani egy olyan modernebb kori párkapcsolati mintázatot, hogy ettől függetlenül neki van társa, viszont mind a ketten megélik azt, amiért ők valójában jöttek, és úgymond a közös hasznos szabadidőt töltik el együtt. Erre is külön archetípusunk van már. Ezen felül van, tehát ez a pár plusz női archetípus, még az anyaságnak is vannak színei, meg mélységei, amikre jelölőket szoktam kifejezetten vizsgálni, de ezek ugranak a szemem elé a képletben. Ezen felül meg rengeteg asztorioda és kentaur típusú égitest van, amik szintén nőkről vannak elnevezve, különböző istennőkről, különböző mitológiai alakokról, amik szintén tulajdonságukat jelképeznek. Most teljesen egyszerűen, nyilván most például Freyjának jutott eszembe a képe, aki egy alternatív Vénusz. Össze lehet hasonlítani a két istennői minőséget, az egyik görög-római mitológiából, másik pedig az északi mitológiából érkezett, viszont van különbség, hasonlóak, de van különbség a két mintázat között. Vénusz inkább mondhatnám a szépségideál felé, a gazdagság, a jólét, a tényleg harmóniában való törekvésről szól.
Freya viszont már egy sokkal vehemensebb, harcosabb, sokkal több öntudattal és mélységgel rendelkezik, mint Vénusz, de már más lesz. Tehát, hogy ezeket mind megvizsgálva egy nőnek a képletében, hogy mely égitest mennyire jelentőségteljes az ő képletében, ez a személyiségével nagyon erősen ki fog domborodni, és nem csak a személyiségében, hanem adott esetben nagyon sokszor az életútján is megfigyelhetőek ezek, hogy bizonyos szakaszokban nagyon egy típusú mintázatot él meg, és abban találja meg a boldogságát. Szóval az utóbbi 100-150 évben nagyon sok női archetipus fedeztek fel, vagyis hát égitestet fedeztek fel, és nagyon sok női archetipus jelent meg, több dolognak köszönhetően. Ez én úgy gondolom, hogy talán egyenesen, arányosan hozta magával azt, hogy a férfiaknak is változott az archetipusai, vagy jelentek meg újak, vagy módosultak a korábbiak. Igen, ezzel abszolút egyetértek. Egy pár dolgot azért szeretnék elmondani azzal kapcsolatosan is, hogy hogyan vizsgálok adott esetben egy férfit. Ott is miket szoktunk végig venni náluk, tehát a Mars, mint égitest, jelképezi azt a férfi potenciált, a férfi erőt, hogy egy férfi hogyan működik fiatalként, milyen az akaratereje, milyen a vehemenciája, hogyan áll bele abba, hogy mondjuk teremtsen, vagy megvalósítsa önmagát. Tehát nyilván fiatalon egy férfi is valahogy működik, majd ahogy telik az idő, és változnak a szerepkörök, úgy kapcsolódnak be még pluszban égitestek. Ahogy egy férfi fejlődik és változik, és egyre több tapasztalatot gyűjt, és egyre több sikerélmény éri őt, bármilyen fronton, munkájában, a párkapcsolaton belül akármi, akkor a Jupiter az, ami egyre inkább kapcsol, és egyre aktívabban részt vesz a személyiségben. A Jupiter szól elsősorban az önmagunkba vetett hitről, az önbizalomról, és az, hogy mennyire engedjük meg magunknak azt, hogy még inkább kiteljesedjünk. Majd, amikor egy férfi apává is válik, és családot alapít, akkor pedig a napjegy lesz az, ami eszkalálódik egy férfiban. Tehát a napjegy sokkal inkább erőteljesebbé válik onnantól kezdve. A napjegy, ez a hónap, amiben érkeztünk, mindentől függetlenül, ha nők, ha férfiak vagyunk, jelképezi azt, hogy mi milyennek láttuk a saját édesapánkat. Milyen volt az a mintázat, ami segített nekünk abban, hogy felnőjünk. Egy férfi képletében onnantól kezdve, hogy apává vált, nyilván a saját édesapjával való relációja és mintázata arra stimulálódik, de ott kell leginkább megdolgozni az egót, talán így tudnám ezt értelmezni. Aztán, ahogy telik az idő, adott esetben kapcsol vissza a Jupiter, hiszen egy idő után már egyfajta tanítóvá is válik egy férfi, szárnyai alá is vehet másokat, már a gyermeke tanácsért fordul hozzá, és már nem a mindennapi, nem tudom, játékról szól kettőjüknek a dinamikája, és nyilván az idő előre haladtával pedig a Szaturnusz az, ami az agságot fogja jelképezni, hogy hogyan csontosodunk be az idő folyamán. Mondjuk ez nőkre is igaz. És még azok az új tulajdonságok vagy archetipusok, amik megjelentek a férfiak részéről, vagy férfi oldalon. Említetted a nőknek, hogy függetlenség, de mellett a családanya egyensúlyban. A hozzám érkezőknek a nagy százaléka, aki már megenged magának egy teljesen más típusú életutat, mint azt mondjuk, amit a családi elvárások, transzgeneráció diktálna számára. Hozzám leginkább művészek, illetve egyfajta gyógyítók érkeznek. Nagyon-nagyon sok művészetekkel kapcsolatos jelölő
található meg mindenkinek a képletében. Nyilván mindig az a kérdés, mert minden égitest fent volt az égbolton, mindegyikünk születésének a pillanatában, tehát itt nem az a kérdés, hogy ott van-e a képletben, hanem hogy az mennyire prominens, mennyire kapcsolódik össze a személyiségjelölőkkel, nappal, holddal, aszcendenssel, leszállóhold csomóponttal, Merkurral, gondolkodásmóddal, vagy mennyire van rajta mondjuk az életúton, vagy a hivatásponton, tehát egy nagyon-nagyon komplex dolog vizsgálni valakinek a képletét, hogy mi az, amiben ő tehetséges, viszont hozzám nagyon-nagyon sokan érkeznek különböző tehetségekkel, amik sokszor látensek, tehát, hogy nem is feltétlenül biztos, hogy feltűnt számára az, hogy mondjuk adott esetben milyen jó íráskészsége van, vagy mennyire jó adott esetben a füle, vonzódik a zenéhez, de nem igazán volt lehetősége mondjuk valamiféle hangszeren tanulni, stb. Vagy a másik véglet, hogy amik megjelentek szintén újabb típusú égitestek, a legendák folyamán rengeteg gyógyítónak az archetipusa az, amik által égitestekbe kerültek a vizsgálandó tárgyak közé. A művészeteket is több felé lehet bontani, ami kifejezetten a képzőművészet irányába viszi az egyént, vagy konkrétan művész ilyen képes a keze által készíteni, és a szakmájában kiteljesedni, tehát találkoztam olyan festővel, szobafestőmázolóval, aki zseniálisan volt képes a munkájában helytállni, azért, mert egyszerűen látta, hogy milyennek kell lennie annak a helyiségnek, amit elkészít például, és ő meg is engedte magának azt, hogy a színekkel játszon, stb. Rengeteg ilyen történet van, de onnantól kezdve, hogy erre mondjuk fel is hívjuk a figyelmet, sokkal nagyobb önbizalommal fogja tudni mondjuk felvállalni önmagát, és sokkal sikeresebbé tud valaki válni. Tehát, hogy mindenféleképpen érdekes lehet mindenki számára egy ilyen jellegű elemzés, mert ki tudunk domborítani olyan dolgokat, amik feltétlenül jók lehetnek az önmegvalósításban. Ha a statisztikát kéne néznem, akkor hozzám fordulóknak nagyjából a 70%-a vagy már aktív, vagy potenciális segítő. Mindig az a kérdés, hogy melyik irányt szeretné ő képviselni, hiszen ma már rengeteg olyan terápiás módozat van, amivel segítséget lehet kérni blokkoknak és elakadásoknak, vagy akár konkrét fizikai betegségekkel kapcsolatosan is. Ezeknek rengeteg jelölője van, amik újabb égitestek. Na most ebből a legsarkalatosabb égitest, a Chiron nevű égitest, ami képviseli a karmikus sérüléseinknek az összességét. Most Chiron a legendában tulajdonképpen ő volt az első gyógyító, tanító per gyógyítónak az archetipusa. Ezt a képletpontot mindenkinél vizsgálom, mert sajnos a blokkjainknak és az elakadásainknak ez a gyökere. Ez az, ami mindenkinél 3 éves korig legkésőbbre stimulálódik, és ezt onnantól kezdve vagy alul, vagy felül, de kompenzálni szoktuk a működésünk folyamán. Tehát ezt mindenképpen vizsgálom, hogy ha ez az égitest nagyon-nagyon-nagyon prominens, mert adott esetben a születésének az uralkodója, tehát az aszcendens jegyéhez köthető égitest, vagy rajta van az életúton, vagy különböző helyeken megtalálom a képletben, akkor valamilyen formában ő egyfajta segítővé fog válni. Na most ez, amit tényleg itt a munkám folyamán most már rengetegszer sikerült felfejteni, és megtalálnom, és remélhetőleg tudtam utat mutatni útkeresőknek. Szóval ez az egyik olyan égitest, amit mi aktívan alkalmazunk. A hagyományos asztrológiához képest mi ezt nagyon fontosnak tartjuk. Tehát vannak olyan gondolkodók, akik azt gondolják, hogy ez nem fontos. A hagyományos gondolkodásmód a Szaturnuszhoz és a Plutóhoz társítja a félelmeket, a korlátozásokat, a megkötéseket, a halált, az átalakulást, minden olyan drámai dolgot, amitől félni szoktunk. Viszont azért szerintem nagyon sokan bebizonyították a történelem folyamán, hogy lehet élni félelmek nélkül, meg lehet mászni a Mount Everestet, illetve utólag is lehet konstatálni azt, hogy teljes mértékben átalakult az életünk, és újra kell kezdenünk mondjuk egy másik országban. Tehát, hogy nem feltétlenül biztos, hogy mindenki fél ettől.
Viszont a gyermekkori traumáinkat azt nem igazán tudjuk a szőnyeg alá söpörni, mert egy bizonyos ponton túl az eszkalálódni fog, akár egy vállás folyamán, vagy egy munkahelyi kiégés folyamán, vagy már egy konkrét fizikai betegség formájában. Tehát én sokkal prominensebbnek találom azt, hogy legyünk tisztában azzal, hogy mi az a mintázat, amivel nekünk mindenféleképpen dolgunk van. Nagyon sok gondolkodásmód foglalkozik ezzel, hogy egy személyben jelenik meg nő és férfi is, férfi oldal, női oldal. Igen. Hogy ebben is akkor gondolom észlelhető valamilyen tendencia, változás, személyre lebontva külön, akiben egyben van a nő és a férfi oldal is. Igen. Mint az utóbbi 100-150 év tapasztalatai, hogy külön a női archetípusok változtak, külön a férfi is valamennyire, de hogy egyénenként lebontva, mint egyént vizsgálva nő és férfi oldal. Én azt gondolom, hogy mindannyiunkban benne van mind a két oldal. Mindannyian működtetünk női energiákat és férfi energiákat is. Egy képletfejtés során teljesen egyértelműen ott van az, hogy a lélek hogyan szeret leginkább tapasztalni. Inkább férfiként, avagy nőként szeret itt a földi fizikai síkon játszani. Ez ordít a képletből azonnal az elején. Ez meg szokott azért jelenni a személyiségben. Azért azt úgy szoktuk érezni, hogy valaki mondjuk férfiként kicsit femininebb, lágyabb, érzékenyebb beállítottságú, és ugyanúgy nőknél is, hogy nagyon tüzes, nagyon vehemens, nagyon kezdeményező típus, és akkor az is ugye az energiákban ott van benne. Viszont ez nem azt jelenti, hogy nem lesz ő igazi nő, vagy nem lesz ő igazi férfi. Az archetípusokban én úgy gondolom, hogy nincsen kifejezett változás, hanem energiamintázatváltozás zajlik folyamatosan. Ahogy ezek az égi testek táncolnak az égbolton, és bekerülnek a csillagjegyekbe, bár ez egy nem túl szép kifejezés, de talán így a legegyszerűbb értelmezni, úgy elszíneződnek az archetípusok, és attól függően, hogy mennyire gyorsan táncolnak tovább a következő csillagjegybe, így megfigyelhetőek kisebb generációs sémák, hasonlóságok, hogy bizonyos évjáratokban születetteknek hasonló problémáik is vannak, illetve hasonlóan működnek férfiként vagy nőként. De ebben folyamatos változás van, tehát én nem gondolnám azt, hogy ennyire determinikusan aggódni kéne amiatt, hogy ki mennyire férfi vagy ki mennyire nő, hanem ez csak egy adott lenyomat, egy adott pillanatnak a tapasztalása, és ez is helyén és rendben van, én szerintem. Ha már elmegy valaki hozzád egy elemzésre, akkor nagyon sok minden kiderül. Egyrészt, hogy alapból milyen típus, még hogyha ezt magáról nem is tudja. Milyen irány az, amivel neki könnyebb vagy érdemesebb foglalkoznia, amiben mondjuk kiteljesedhet a saját minősége által, ami hozzá passzol. Meg akkor nagyon sok elakadásra, problémára, traumára esetleg, vagy olyan görcsökre, amik akadályozzák ebben, hogy ő kiteljesedjen. Mi erre a megoldás? Az oké, hogy kiderült, hogy neked van egy ilyen elakadásod, vagy ezzel problémád lehet, hogyan tudsz nekik ebben segíteni? Ez a jó a karmasztrológiában, hogy abszolút egyénre lehet felállítani adott esetben a kezelési tervet is. Igen, ugrik és ordít a képletből, hogy kinek mire lenne leginkább szüksége. Hogy azokra a blokkokra és elakadásokra, mely típusú terápiás módozatok tudnak leginkább segíteni. Ezt adott esetben a keironi mintázat is már tudja sejtetni számunkra. Például egy teljesen egyszerű példa, a bika keironos generációnak mindenféleképpen kell valamiféle érintéssel kapcsolatos terápián részt venni, vagy valami különböző masszázsnál, vagy kineziológán, vagy bármi, ami mindenféleképpen az érintést és a fizikai testhez való kötődést tudja erősíteni számukra. Ez csak egy példa. Tehát vannak dolgok, amik egyértelműek
egy egyén számára. Akik hozzám érkeznek és úgy érzik, hogy velem szeretnék folytatni tovább a terápiás utat, én erre kétféle megoldást szoktam tudni felajánlani. Egyrészt foglalkozom spirituális választerápiával, ami blokkoknak és elakadásoknak segít feloldani előző életekből a helyét, viszont azt vettem észre, és főleg a chironii témaköröknél, hogy sajnos az 1v1-es terápiák sokszor egy bizonyos ponton túl megrekednek, megakadnak. Valamiféle csoportos megoldást próbáltam találni és keresni erre, hogy adott esetben nekem is könnyebbé váljanak a hétköznapjaim és a mindennapjaim, és én most a jelenlegi tudatállapotomban a családállítást tartom az egyik leghitelesebb és legszakszerűbb és legeredményesebb terápiás módozatnak, főleg úgy, hogy itt is lehet természetesen egyéni állításokat kérni, de főleg, hogyha az anyai vagy apai oldalt kell helyreállítani. Tehát a szülői köteléket kell rendbe rakni, mert hát nyilván a problémáinknak leginkább ugye a szülőkkel való reláció az, amire stimulálta egészen picikorban. Ahhoz azért mindenféleképpen valamiféle terápiás módozat, csoportos verziója a legalkalmasabb, úgyhogy számomra nagy öröm volt megtanulni ezt a technikát. Már én magam is formálom egy kicsit a saját elgondolásomra, megyek én is a saját megérzéseim felé, hogy kit, hogy merre kell vezetni ezen az úton, de most jelen esetben én ezt tartom a leghatékonyabbnak. A családállítással kapcsolatosan azért rengeteg tévhit kering, akár az interneten is. Nagyon sokan azt gondolják, hogy mi konkrétan eljátszatjuk a saját családját emberekkel, ami azért nem teljesen igaz. Vannak esetek, amikor fel van állítva valakinek az egész családi mintázata, de ez leginkább nem is erről szól. Azt szoktam kérni a hozzám érkezőktől, hogy próbálják meg megfogalmazni azt, hogy mi az a probléma, ami ha nem lenne az életében, és az megoldódna és feloldódna, akkor könnyebbnek, boldogabbnak és harmonikusabbnak tudná megélni a hétköznapjait. Hogyha ezt sikerült megfogalmazni, mert egyszerre csak egy problémával dolgozunk és foglalkozunk, akkor bizonyos irányított kérdések folyamán megpróbálunk érzelmeket társítani ehhez. Szorongásokat, félelmeket, fóbiákat, bármit, ami feljön ezzel kapcsolatosan, és ezt az érzetet és érzést próbáljuk megkeresni a családi mintázatban, a transzgenerációs mintázatban. Hellinger, a módszer megalkotója, elkezdte vizsgálni a generációknak az egymásra hatását, és felismert ismétlődéseket. Teljesen egyszerűen ez az alapja a dolognak. Bármelyik felmenünk 4 generáción belül átélt egy komolyabb traumát, teljesen mindegy, hogy mit, ott kialakult benne egy negatív érzet, és ez az érzet az, ami megismétlődik generációkon keresztül. Tehát nem az esemény, hogy adott esetben mondjuk elvették a földjeit, és éhezni kényszerült, vagy bármi, hanem az az érzés, hogy ő mondjuk elárulva van, vagy szűkösséget él meg, ez az érzés fog ismétlődni. És amikor jön valaki egy problémával, ezt az érzelmet keressük vissza, hogy a 4 generáción belül hol a legélesebb és legerőteljesebb, és ott választjuk le arról a szintről, mondjuk így, az egyént, és szabadul fel a tudattalanja mert már nem kell megismételnie ugyanazt az érzelmi sok hatást. És ezáltal találom egy megoldást a problémájára, szinte varázsütésszerűen. Szóval akkor a családállítás nem a család játszódik el, nem a családot állítjuk fel, hanem különböző szituációkat? Vagy hogy kell ezt elképzelni, hogy néz ki, hány ember vesz részt egy ilyenen, egy csoportoson, mik a szerepük, vagy a feladatok éppen, hogyan zajlik egy ilyen terápia, egy esemény? Egy csoportos foglalkozáson vannak az állítók, akik szeretnék kérni, hogy a problémájukkal foglalkozzunk. Ők azok, akik megfogalmazzák nekünk pár mondatban, hogy mi az a probléma, ami ha nem lenne az életükben, akkor könnyebben és harmonikusabban tudnák a hétköznapokat átívelni. És vannak a segítők, akik
arra az alkalomra adott esetben nem hoznak problémát, csak vállalják azt, hogy bizonyos helyzetekben szerepkörökből lesznek hívva, és ők segítenek felvázolni ezeket a mintázatokat. Ezt így kell leginkább elképzelni. Ezek általában délutáni vagy egésznapos foglalkozásokként kell elképzelni. 6-8 állítás szokott zajlani nálam egy ilyen alkalommal. Egy-egy állítás fél, max. 3-4 órán át szokott tartani, de inkább fél óra. Sokkal rövidebb idő alatt vagyunk képesek áttörést elérni, mint más típusú technikáknál, én úgy gondolom. 13-14 főnél többen nem szoktam egyszerre dolgozni egyelőre. Meglátjuk, hogy ez a későbbiek folyamán hogyan fog változni. Az állítók egymás állításában is részt vehetnek, mint segítők. Tehát igazából mindenki dolgozik egy kicsit mindenkinek, illetve mindenkire hat minden egyes oldás. Az, aki mondjuk egy állításnál nem is vesz részt, csak úgymond a körben ül, és érzékeli, és érzi azokat az érzelmi mintázatokat, amik feljönnek, szóval még rám is rengeteget hat az egész folyamat. Amikor elkezdjük, és valaki meg tudja fogalmazni azt, hogy mivel szeretne azon a nap folyamán foglalkozni, akkor általában kezdőképnek vannak esetek, amikor vannak úgynevezett eszenciális állítások, ami séma szerint zajlanak, de hogyha nem séma szerinti technikát kell alkalmazni, mert én úgy döntöttem, hogy az lenne a leghelyesebb, hogyha tényleg megnéznénk, hogy maga a probléma, megfogalmazott energiamintázat, az hol fogjuk megtalálni, akkor tényleg arról szokott elsősorban szólni, hogy kiválaszt egy képviselőt, aki őt, saját magát fogja képviselni, és kiválaszt valakit, aki mondjuk úgy a problémával töltjük meg, és megnézzük az elején, hogy a két szereplő hogyan viszonyul egymáshoz. Az állítást, maga az állító, tehát aki kéri, hogy a problémával foglalkozunk, kívülről szokta végignézni. Tehát ő aktívan nem vesz részt az állítás folyamatában, hanem a legvégén az oldásnál foglalja el a saját helyét ebben az egész dinamikában, és történik meg az oldásnál. De itt ez igazából arról szól, hogy kívülről tudjunk megnézni dinamikákat, helyzeteket, kapjunk információkat mások által, mert teljesen más az, amikor távolabbról tudunk rátekinteni egy problémahalmazra, mint amikor tényleg aktívan benne vagyunk a mindennapok folyamán. Különböző lépései vannak ennek a folyamatnak. Miután számomra elegendő információ érkezett arról, hogy maga az állító és a probléma milyen relációban van egymással, hogyan viszonyulnak egymáshoz, utána szoktuk megkeresni azt a szintet, hogy a 4 generáción belül hol volt a legerősebb az érzelmi elakadásblokk, amiről szeretnénk az egyént leválasztani. Majd amikor ezt sikerült beazonosítani, és adott esetben még információkat is tudunk gyűjteni arról, hogy mi történt ott, mert sokszor jön információ arról, hogy pontosan mi történt azzal a bizonyos felmenővel, akkor utána történik meg az oldás. Tehát ezért relatíve gyors folyamat maga a családállításnak a módszertana. Én már azért emeltem be más technikákból különböző mozzanatokat, szeretem visszatesztelni azt, hogy mennyire volt sikeres egy oldás, már adott esetben instant módon is, illetve hozzám általában azok érkeznek, akik már jártak nálam elemzésnél, tehát már nagyjából tudom azt, hogy mi lenne nekik az útjuk, mi lenne az, amit ők szeretnének megvalósítani, mi a vágyuk, mivé szeretnének ők válni majd az idők folyamán, és bizonyos céljaikhoz és elképzeléseikhez is szoktunk ilyen úgynevezett rejtve megvizsgálni azt, hogy hogyan áll egyébként az egyén azokhoz a témakörökhöz. Szóval igyekszem én is színesíteni, és már nem csak a tiszta Hellingeri módszert alkalmazom. Egyénre állítom fel azt, hogy mi lenne számára a legjobb egy ilyen alkalom folyamán. Tehát akkor sokszor nem is személyt képvisel a segítő, hanem akár egy problémahalmazt, vagy gondolathalmazt, Igen. vagy egy fogalmat, Igen. vagy akár csak egy érzést. Így van, nagyon sok minden lehet. Van, amikor nem is világosítom föl
a résztvevőket arról, hogy ő pontosan mit képvisel. Kíváncsi vagyok arra, hogy mi tölti el őket egy ilyen szerepkörben, hogyan érzik magukat. Nekünk folyamatosan az érdekes, hogy hogyan érezzük magunkat mindeközben, hogyan változunk, hogyan változik a kisugárzásunk, az önbizalmunk, vagy bármi egyéb. Nagyon érdekes folyamatok ezek. Szerintem belülről is, tehát én magam is, amikor részt veszek ilyen foglalkozásokon, akár segítőként vagy állítóként, illetve mint vezető, ki egy ilyen csoportot segítek, szintén. Akkor itt a legtöbb esetben nem is tudják, hogy mit képviselnek, ne befolyásolja őket, hanem rögtön azt mondják, hogy én most így érzem magam, úgy érzem magam, közelednék, távolodnék valakihez, valakitől. Így van, pontosan. Nagyon érdekes, mert minden alkalommal vannak olyanok, akik még nem jártak semmilyen ilyen jellegű alternatív technikán. Mindenkiben szokott lenni egy bizonyos félelem talán azzal kapcsolatosan, hogy mi van, ha neki ez nem fog menni, mi van, ha ő nem fog semmit se érezni, mi van, ha ő erre nem alkalmas, ez nem az ő technikája, ez neki nem megy. Nekem is volt egy ilyen érzésem az első alkalommal, és félelem, amikor elmentem egy ilyen csoportos foglalkozásra. Nekem minden információ. Tehát vannak olyan egyének, akik nem annyira intuitívak, mert még kevés ilyen jellegű tapasztalatuk volt, viszont állításról állításra, vagy alkalommal egyre jobban engedik meg maguknak ezeket az érzelmeket, meg magát a színesedést, és egyre jobban merik kimondani azt, ami kialakul bennük egy ilyen felvett szerep folyamán. Szóval nagyon lehet látni, hogy hogyan fejlődnek, és egyre jobban elfogadják ezt az oldalukat is, hogy egyébként az mindannyiunkban bennünk van. Én alapvetően azt szoktam mondani, hogy vannak érzékenyebb emberek, meg vannak kevésbé érzékenyek, de nincs olyan, hogy semmiféle megérzésünk, érzelmünk ne legyen, hiszen nem tudnánk működni a hétköznapok folyamán sem. De az is rendben szokott lenni, hogyha valaki azt mondja, hogy ő most nem érez semmit, vagy ő egyszerűen teljesen kívülállónak érzi magát abban a helyzetben, ahova ő bekerült, mert az a valóság, az az egyén, az a helyzet, az az energia, amit ő képvisel, az egy kívülálló energia volt, egy olyan ember volt, akinek nem voltak érzelmei, vagy mondjuk alkoholista volt, és nem volt erre képes. Tehát, hogy minden rendben van, minden információ számomra, hogy tudjak segíteni az állító számára. Tehát akkor igazából megtalálja a szereplő a szerepét egy ilyen állításban valamilyen szinten? Igen. Azt vallom, hogy a hasonló vonza a hasonlót. Tehát csak olyan szerepet és helyzetet kapunk egy ilyen foglalkozás folyamán, amivel dolgunk van valamilyen formában. Vagy nagyon azonosulni vagyunk képesek, vagy pont ellentétesen az élet megpróbálja megmutatni azt, hogy nem mindenki olyan, mint mi, hanem ott van az ellenpólus is. És hogy érezzek bele mondjuk egy másik típusú mintázatban. És hogy az milyen érzés lehet abból a szemüvegen keresztül létezni és tapasztalni. Szóval igazából minden okkal és rendeltetéssel történik, de azért az esetek nagy százalékában hasonló mintázatú szereplőt kell képviselni egy egyénnek, mint ami ő valójában. Aztán, ahogy egyre többször járnak vissza, úgy színesedik el minden. Tehát tényleg a színeket tudnám felhozni ez az érzelmek, semmi mások, csak színek. És egyre színeződik el, mindenki színesedik, és egyre több érzelmi mintázattal találkozik egy ilyen foglalkozás folyamán. Tehát akkor nem fekete és fehér, hogy valaki, ha eljátszik egy túlaggódó szerepet, akkor az nem jelenti azt, hogy ő túlaggódó típus, mert lehet, hogy tök lazán kezeli az életét, csak vagy az ellenpólust kapta meg szerepként, vagy pedig benne is ott van valami ilyen szinten az aggódás, csak valahogy felülkerekedett rajta. Pontosan, vagy nem akart szembenézni vagy nem vele. akart szembenézni vele. Mert inkább ez szokott. Általában azt kapjuk, amivel nem akarunk szembenézni. Szerintem. De tényleg, tehát itt rengeteg történet van. Már meg sem tudnám mondani, hogy hány állítást sikerült végig csinálni. Egy nagyon-nagyon izgalmas folyamat mindenféleképpen. És akkor említetted, hogy minél többet vesz részt valaki, annál színesebbé válnak ezek a dolgok, tehát egyre több szín kerül be a palettájára. Tehát ez is valahogy azt mutatja, hogy mindenkiben ott van valahol minden, valamilyen szinten. Nem lehetünk mások, ugye? Igen.
Ahogy utaltam már rá, van pár úgynevezett eszenciális állítás, séma szerint, forgatókönyv szerint csináljuk a folyamatot. Erre az egyik legjobb példa a szülői köteléknek a helyreállítása, amikor vagy az anyai, vagy az apai oldallal kell úgymond rendezni az állítónak a relációját. Ez működik akkor is, ha már nem élnek a szüleink, mert maga a mintázatot rakjuk helyre, és érzünk bele a másiknak a szerepkörébe is, akár a saját édesapánk vagy édesanyánknak a megéléseibe, és ezáltal már jobban meg tudjuk érteni azt, hogy miért is volt olyan a relációnk vele, amilyen. Azt megfigyeltem, teljesen mindegy milyen foglalkozás keretén belül, ha csak konzultációra is érkezik hozzám, nagyon sok mindent tudunk a racionális agyunkkal, elmén keresztül tudjuk, hogy meg kell bocsájtanunk édesapánknak, édesanyánknak, bárkinek, a tanárunknak, a kollégánknak, a főnökünknek, az ex-férjünknek. Mindent tudunk agyból, de nem érezzük, és a valódi feloldozás, meg feloldás, megbocsájtás az nem történt meg. Csak elhitetjük magunkkal, hogy nekünk jó kislányként, vagy jó kisfiúként, nekünk így vagy úgy kell hozzáállnunk mondjuk a szüleinkhez. De így szívből nem történt semmiféle feloldás és feloldozás. Na, egy ilyen típusú elakadásokra fantasztikusan jó módszertan szerintem a szülői kötelék helyreállítás. Ezt nagyjából mindenkinek szerintem érdemes elvégeztetnie. Az önmegvalósításhoz, az önbizalomhoz, az önérvényesítéshez, az akaraterő egészséges működtetéséhez elengedhetetlen. Hogy nem megfelelési kényszerből, hogy ne túlkompenzációból, hogy nem is tudom miből éljük a mindennapjainkat, hanem hétköznapjainkat, hanem azért, mert egészségesen, létjogosultságunkat elfogadva foglaljuk el helyünket az életben. A másik ilyen fontos eszenciális állítás az a párkapcsolati mintázatnak a felvázolása. Ott azt szoktuk végigvenni, hogy a szüleink hogyan ismerkedtek meg egymással, tehát a vér szerinti szüleink hogyan ismerkedtek meg egymással, hogyan álltak egymáshoz, milyen volt a dinamikájuk, mennyire volt ez egy mély kapcsolódás, stb. És utána hogyan változott az ő kettejüknek a dinamikája azáltal, hogy mi érkeztünk hozzájuk gyermekként. És ezt kívülről végignézni szintén nagyon nagy aha élményeket tud adni, hogy mennyire hasonlóan választunk, vagy mennyire hasonló típusú párt választunk magunknak, mint a szüleink választottak, ugye ellenkező nemben. Ez is rengeteget tud segíteni szerintem ahhoz, hogy a saját útunkat tudjuk utána járni, és a valódi társat tudjuk megtalálni az életben. Egy nagyon fontos tévhit a családállítással kapcsolatosan, hogy nagyon sokan úgy gondolják, hogy ha ők tisztogatnak transzgenerációs mintázaton, akkor hőssé válhatnak ezáltal, hogy ők azok, akik feloldozzák a felmenőket, és akkor lelkek majd tapsikolnak fent az égben, hogy milyen jó, hogy ő felülírt mindent. Ez nem erről szól. Abszolút nem erről szól. Önmagunkat tapasztaljuk meg különböző szemüvegeken és szempontokon keresztül egy ilyen csoportos foglalkozás keretein belül. Az egyéni módszertan is fantasztikusan jó. Ezt is már azért formáltam itt az idők folyamán. Én nem fabábukkal dolgozom, nem papírokkal, hanem porcelánfigurákat kezdtem el beszerezni hozzá. Nagyon-nagyon jó kis asszociációs játékokat tudunk elindítani, mit miért választunk ki. Viszont a csoportos foglalkozás keretein keresztül nem lehet nem szembenézni önmagunkkal. Ott nem tudjuk kimagyarázni magunknak azt, hogy ki volt a bűnös, vagy ki hogy áll dolgokhoz hozzá. Ott óhatatlanul jön az információ másokon keresztül. Bár kívülről nézzük végig a folyamatokat sokszor, viszont egy bizonyos ponton túl én belehelyezek mindenkit abba a szerepbe,
ahol neki lennie kell, hogy valóban át tudja élni azt a katarzist, amire neki szüksége van ahhoz, hogy ő maga tudjon lenni. Az érzelmekkel szembenézni talán a legkeményebb folyamat. Az, hogy ezeknek milyen hatásuk lesz, szintén nem megjósolható. Vannak következményei, de végeredményben utólag visszatekintve mindig pozitív kimenetel szokott végbe menni. Van, akinek teljesen átalakul az élete, de nyilván pozitív irányba. Sokszor szerintem az ember hálátlan azokért a folyamatokért, mert fáj, a változás fáj, szembenézni az igazsággal fáj, elveszíteni hozzánk közel állókat fáj, nem invalidálom ezeket az érzelmeket, de szükséges ahhoz, hogy megtapasztaljuk azt, amiért mi valójában érkeztünk.